Ez Budapest egyik legikonikusabb környéke. A Szabadsághíd, a Fővámtér, a Vásárcsarnok. Turisták ezrei fordulnak meg itt nap mint nap. De vajon milyen itt élni? Romantikus belvárosi hangulat? Vagy zajos, zsúfolt kompromisszum? Ebben a videóban megnézzük, milyen valójában a Szabadsághíd és a Fővámtér környéke, nappal és este is. A turisták számára ez Budapest egyik legszebb pontja. Duna, híd, történelmi épületek, minden adott a tökéletes fotóhoz. De mi történik, amikor a fények kialszanak? Amikor a hétvégi tömeg ellepi a környéket? Amikor a villamos percenként csilingel az ablak alatt? Romantikus belvárosi élet? Vagy állandó zaj és kompromisszum? Nappal pezsgés, este hangulat. De vajon hosszú távon is működik? Kicsit kalandozzunk vissza a történelemben, miközben bejárjuk a környéket. A Szabadsághidat 1896-ban adták át a milleniumi ünnepségekre. Több mint 100 éve köti össze Buda és Pest oldalát. Átélt háborút, újjáépítést, lezárásokat. Volt már ideiglenesen gyalogos híd is, amikor a város visszafoglalta magának. Ma viszont naponta több tízezer ember halad át rajta. Villamos, autók, turisták, futók, egy történelmi műemlék, ami közben a budapesti hétköznapok egyik legforgalmasabb pontja. És itt kezdődik az igazi kérdés. Mit jelent együtt élni egy ilyen hellyel? A Fővámtéri vásárcsarnok több mint 100 éve működik. 1897 óta itt vásárol a város. Nappal friss zöldségek, fűszerek, húsok illata tölti meg a teret. Turisták fotóznak, árusok kiabálnak, sorok kígyóznak, a földszinten a helyiek vásárolnak. Az emeleten inkább szuvenírek és street food várja a látogatókat. Egy ikonikus épület, egyszerre piac és látványosság, de ha itt laksz a közelben, akkor ez nem csak program, hanem a mindennap része. A környéken rengeteg apró utca fut össze. Hétvégén a belváros néha olyan, mintha visszautaznánk az időben. Macskaköves hangulat, történelmi homlokzatok, sétáló emberek. De közben a villamosok és buszok szinte megállás nélkül járnak. Az autóforgalom folyamatos. Nappal turista csoportok érkeznek. Este párok, baráti társaságok, éttermi fények. Mindig történik valami. És ha itt élnél? Lehet, hogy imádnád a pezsgést. De lehet, hogy egy idő után hiányozna a csend. Parkolóhely alig akad. Hétköznap reggeltől estig fizetős a parkolás. Az élet itt nem áll meg. A kérdés csak az, neked ez szabadság, vagy fárasztó kompromisszum? És most kalandozzunk vissza ismét egy kicsit a régmúltba. A Váci utca Budapest egyik legrégebbi és legismertebb utcája. Már a 18.-19. században is kereskedelmi központ volt. Régen polgári üzletek, kézműves műhelyek sorakoztak itt. Ma inkább nemzetközi márkák, éttermek és szuvenírboltok uralják. Az utca déli vége, a Fővámtér felől kicsit nyugodtabb, de a pezsgés itt is állandó. És persze ott a kürtős kalács, a turisták egyik kedvence, frissen, melegen, cukorral vagy fahéjjal. Egy régi, erdélyi eredetű édesség, ami ma már a budapesti belváros egyik jelképe lett. A történelem itt nem múzeum, hanem üzlet, illat és fények a kirakatban. A tér túloldalán ott áll a Corvinus Egyetem épülete. Hétvégén csendesebb, de tanítási időszakban egészen más arcát mutatja a környék. Diákok ülnek a Dunaparti padokon, beszélgetnek, tanulnak, órák után együtt indulnak tovább. A folyó közelsége különleges atmoszférát ad a mindennapoknak. Kevés olyan egyetemi környezet van Budapesten, ahol kilépsz az óráról, és pár lépésre ott a Duna panorámája. Ez a rész nem csak turistáké. Érezhető benne a fiatal, egyetemi élet energiája. Diákként itt élni kifejezetten csodás lehet. Az egyetemi lét szó szerint az utcán zajlik. Találkozók a rakparton, spontán beszélgetések, esti programok. Pár lépésre étkezdék, kávézók, street food helyek és éttermek sorakoznak. Nem kell külön szervezni az estét, elég kilépni az utcára.
A közlekedés kiváló. A 4-es metró a téren, a Kálvin tér pár perc séta, ott a 3-as metró is elérhető, és több villamos jár keresztül a környéken. Itt akár autó sem kell. És közben ott a Dunapart látványa, szemben a Gellért szálló, fölötte a Citadella. Diákként ez valódi szabadságérzés lehet. Mozgalmas, inspiráló városrész, ahol minden karnyújtásnyira van. És ott van maga a Duna. Nem csak háttér egy fotóhoz, hanem a mindennap része. Reggelente átsétálni a hídon, este leülni a rakpartra, nézni, ahogy változik a fény a vízen. Jó időben sétahajókázni, az augusztus 20-ai tűzijátékot is nézhetjük hajóról. Bulihajók, szárnyas hajók, és nem csak Budapesten belül, a nemzetközi vizekre is kiutazhatunk. Kevés olyan városrész van Budapesten, ahol ennyire közel érzed magad a folyóhoz. A Szabadsághíd nem csak egy műemlék, hanem napi útvonal. Munka, egyetem, találkozók, szinte mindenhez átvezet rajta az út. És közben a város egyik legszebb panorámája vesz körül. Ez az a pont, ahol sokan azt mondják, igen, ezért megéri. Ha eddig velem tartottál, kíváncsi vagyok a véleményedre. Te laknál ezen a környéken? Inkább a pezsgést választanád, vagy fontosabb a nyugalom? Írd meg kommentben. Ha pedig érdekelnek az ilyen őszinte, városrészeket bemutató videók, iratkozz fel a csatornára. Hamarosan újabb budapesti környéket járunk be. Kevesen tudják, de a Szabadsághíd eredetileg nem is Szabadsághíd volt. Ferenc József hídként adták át 1896-ban, és maga az uralkodó is jelen volt az avatáson. A II. Világháború végén felrobbantották, ahogy Budapest többi Dunahídját is. Amit ma látunk, az újjáépített változat, de az eredeti terveket követték, ezért maradhatott meg ez az ikonikus, zöld, díszes forma. És van még egy érdekesség. A híd Budapest legrövidebb közúti Dunahídja, mindössze 333 méter. Ha itt élnél, mi lenne az, amit a legjobban szeretnél benne? És mi az, amit nehezen viselnél? Írd meg kommentben, kíváncsi vagyok neked, mi jut eszedbe a Fővám térről és a Szabadsághídról. De a Fővám tér nem mindig így nézett ki. A 19. század elején még kisebb utcák, raktárak és hivatalok álltak itt. A tér neve akkoriban Salzplatz volt, később sótérként ismerték. A környék szorosan kapcsolódott a sóhivatalhoz és a kereskedelemhez, a Dunán érkező áruk, köztük a só, itt kerültek ellenőrzésre és vámolásra. A só akkoriban stratégiai jelentőségű termék volt. Nem egyszerű fűszer, hanem értékes, államilag szabályozott áru. A nagy átalakulás az 1870-es években kezdődött, amikor felépült a monumentális Fővámház, a mai Corvinus Egyetem épülete. Az 1874-ben átadott épület a korszak egyik legjelentősebb közintézménye volt. Itt zajlott a vámügyintézés, a kereskedelem adminisztrációja. Vagyis ahol ma diákok ülnek a lépcsőkön, ott egykor hivatalnokok dolgoztak és áruszállítmányokat ellenőriztek. A tér neve ma már történelem, de a kereskedelem és a forgalom lüktetése valahogy megmaradt. A fővámtéri vásárcsarnokot 1897-ben nyitották meg, és Budapest első legnagyobb fedett piaca volt. A századfordulón innen látták el a város jelentős részét friss áruval. Hús, zöldség, fűszerek, minden, ami egy polgári konyhához kellett. Ma a földszinten még mindig valódi piac működik. Paprika, kolbász, savanyúság, friss pékáru, az illatok szinte összeérnek a levegőben.
Érdekes, hogy az építés befejezése előtt tűz pusztított az épületben, mégis rekordidő alatt helyreállították, hogy megnyithasson. Ez az épület nem csak turista látványosság, hanem több mint 100 éve a budapesti gasztronómia egyik központja. Sétánk lassan, a Ferenciek terén a végéhez ér. A Dunaparttól indulva végigjártuk a Fővám tér, a Szabadsághíd és a Váci utca környékét. Egy városrészt, ahol a történelem és a jelen folyamatosan egymásba ér. A régi sótérből nyüzsgő belváros lett. A Fővámházból egyetem. A kereskedelmi központból turisták és diákok találkozó helye. Itt minden sarkon van egy történet. Egy híd, ami túlélte a háborút. Egy piac, ami több mint 100 éve működik. Egy utca, ami ma is a város egyik legforgalmasabb pontja. De a kérdés végig ugyanaz marad. Gyönyörű hely. De vajon jó itt élni? Te mit gondolsz? Vonz a pezsgés és a Duna közelsége? Vagy inkább a nyugodtabb környékeket választanád? Írd meg kommentben a véleményed. Ha tetszett ez az őszinte, pro-kontra séta, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, mert hamarosan újabb budapesti városrészt járunk be, ugyanilyen szemmel. Találkozunk a következő sétán.